Már ennyi az idő? Akkor egy pillanat is jövök. Na, ugye megmondtam. És hogy minek jött el az ideje? Vendégeim a keresztmetszetről mesélnek. Már nem erről, hanem arról az igaziról. Arról, ami képes mindent megváltoztatni. Elmondják, hogy milyen volt az élet előtte, és hogy milyen azóta. Hogy valóságosan mennyi mindent képes felülírni az a bizonyos metszéspont. És hogy mi ez a metszéspont? Nem micsoda, hanem kicsoda. Ő Jézus Krisztus. Mellesleg igen, a műsor is róla kapta a címét, de most mennem kell, mert kezdődik a keresztmetszet. Köszöntöm a keresztmetszet nézőit. Mi az, amiben az új szövetség lényegesen más, mint az ószövetség volt? Az új szövetség nagy vívmánya, hogy megismertük az Istent, mint atyát, és talán ez a legfontosabb kijelentés Jézus Krisztuson keresztül, hogy az az Isten, aki egy távoli Isten volt az ószövetségben, az teljesen közel került az emberhez, vagyis az ember került talán közel az Istenhez, és megismerhettük a legegészségesebb kapcsolatot Isten és ember között, ez pedig a szülő és gyermek kapcsolat. És ennek mintájára megkaptuk ebben a világban a gyermekséget, a szülőséget, a családmodellt, hogy valamit képesek legyünk felfogni abból, hogy hogyan tekint ránk az Isten, és hogy hogyan tekinthetünk mi ő rá. És azt szokták mondani, hogy minden gyermek számára nagyon fontos az, hogy milyen szülők állnak a háta mögött, és hogy milyen apával rendelkezik, mit lát, amikor az apjára néz, mert ez alapján meg tudjuk határozni az Isten képünket, és legalábbis ebből a magból indul ki az, amilyennek mi az Istent látjuk. És mi van abban az esetben, amikor nincsen apa? Mi van abban az esetben, ahogyan két adással ezelőtt szóba jött, hogyha nem gyermekekről beszélünk, hanem árvákról? Ahogyan szellemi gyermekek és szellemi árvák is léteznek, ugyanúgy e világban is megkaptuk ugyanezt a modellt gyermekekként, családban élő gyermekekként és árvákként. Mi a helyzet ezekkel az árvákkal? Árvák maradhatnak-e, és ha azok maradnak, milyen istenképpen rendelkeznek majd ők? Erről beszélgetek ma Farkas Imrével és az ő feleségével, Farkas Imrénével, Olgával. Szervusztok! Szervusz! Ti nevelőszülőként élitek az életeteket. Ez egy életstílus, egy életelhívás, egy hivatás, munkakör, minek nevezhető? Hát én úgy érzem, hogy életelhívás is, és munkakör is, mind a kettő. Mert életelhívás az, hogy az embernek elindul a szívéből ez az érzés, hogy szeretnék valami jót cselekedni, ami a mi életünkben is így történt, hogy három vérszerinti gyermekünk van, és négy nevelt gyermekünk van, és a harmadik vérszerinti gyermekünk születésénél olyan komplikáció lépett fel szülés alatt, hogy én szó szerint a halál torkában kerültem, és nagyon súlyos állapotban voltam gépeken a kórházba 2 hétig, és hát nagyon nehezen épültem fel, több hónapba került. És én akkor azt mondtam, hogy akkor már istenfélő emberek voltunk, és én akkor azt mondtam, hogy Istenem, hogyha megengeded és megadod nekem, hogy épségben és egészségben tudjam az én gyermekeimet felnevelni, akkor én igyekszem neked hálás lenni az életbe. És megkaptam a jó Istentől ezt a kegyelmet, hogy meggyógyultam, és mindig úgy éreztem, hogy én hálával tartozok ezért a jó Istennek, hogy engem akkor meggyógyított, és ezt én elmondtam akkor a férjemnek is, és a gyerekeknek is, akik már egy kicsit nagyobbacskák voltak, és mindig vártuk azt a lehetőséget, hogy mikor, hol tudunk segíteni, vagy mi az, amit én ugye megígértem akkor, és hogy a jó Isten milyen útra tereli a mi életünket, hogy tudunk segíteni. És egy karácsonyi este
néztük a gyerekekkel a televíziót, és akkor volt egy riport, hogy állami gondozott gyermekek családra vágynak, családban szeretnének felnőni, és akkor a Jóisten megéreztette velem azt, hogy na most akkor ez az a pont, amikor meg tudom azt köszönni a Jóistennek azáltal, hogy más gyerekeknek is segítünk, hogy családba lehessenek, és akkor elmondtam ezt a férjemnek, elmondtam ezt a gyerekeknek is, és akkor elindultunk akkor következő évelején is, és megérdeklődtük azt, hogy hol tudunk erre az útra lépni. Tehát akkor a három gyermek megvolt már, amikor következett a következő négy gyermek. Igen. Megfogalmazódott benned azonnal, ahogyan láttad a tévében, hogy most az Isten lehetőséget adott arra, amit te kértél, mert te akartad ezt meghálálni, eljött az a pillanat, amikor ezt megteheted ilyen módon. Hogy fogadta a férj, és hogy fogadták a gyermekek? Hát tulajdonképpen annyit szeretnék így előzetesen elmondani, hogy mi mind a ketten nagyon egyformán gondolkodunk, nagyon egyformák a tulajdonságaink, még a gyerekkorunk is azt lehet mondani, hogy nagyon egyforma volt, szinte ugyanolyan. Egy gyülekezetben nevekedtünk fel, egy gyülekezetben nőttünk fel, és hát először kicsit furcsálódtam, gondolkodtam rajta nagyon rövid ideig, és valahogy mindig úgy alakult ki nálunk házastársak között, hogy egymásnak a munkáját nagyon-nagyon segítettük. Tehát feleségem ugye nagyon segítette az én munkámat, és ebből kifolyólag bennem is kialakult az, hogy én is segítem az ő munkáját mindenben. Tehát tulajdonképpen elfogadtam, és örültem is neki, sőt, nagyon jól vettem azt, hogy ő képes egy ilyenre, és ez a gondolat megszületett benne, és hát tulajdonképpen utána már csak a részleteket kellett megbeszélni. És a gyermekek? Hát a gyermekekkel úgy közöltük ezt, hogy leültünk velük beszélgetni, nagyon-nagyon őszintén. És elmondtuk nekik azt, hogy erre gondoltunk, miért gondoltunk erre, és hogy mi az előnye, az ő szemszögükből nézve főképpen, és mi a hátránya. Tehát próbáltuk őket úgy felkészíteni erre, hogy ez nem csak egy légből kapott gondolat, amire úgy rákattan az ember, hanem ez egy nagyon megalapozott, átgondolt dolog, és ezt szeretnénk, és kikértük az ő véleményüket. Na, de akkor még nem volt a fejetekben az, hogy ebből négy gyermek lesz. Gondolom, így van. Egy gyermekről volt szó kezdetben. Mik voltak az előnyei, és mik lehetnek a hátrányai ennek, ha már így szóba jött? Hát az előnye maga, ugye mi keresztény emberek vagyunk, a jó tett, tehát Jézus is mondja, aki egy ilyen kisgyermeket befogad, az én nevembe az engem fogad be. És egy picit beszéltünk arról, hogy ugye ők még azért kisebbek voltak, tehát az ő maguk nyelvén próbáltuk velük megértetni azt, hogy mennyire fontos egy gyerek számára az, hogy legyen szülő, tehát édesapa, édesanya, legyen hol laknia, hazamennie, érezzen otthont a feje fölött, és hogy ezeknek a gyerekeknek nyilván nem taglaltuk, hogy miért, mert nem is tudtuk, hogy őnekik ez nem adatott meg, vagy csak részbe adatott meg, és elmondtuk nekik azt, hogy mi ebben tudnánk nekik segíteni, felkarolni őket, és van egy ilyen lehetőség. Én ezt mindenképpen egy óriási előnynek mondanám. A hátránya az tulajdonképpen annyi volt, hogy mint gyerekek, ők ugye gyerek gondolkodásba nézték, látták ezt az egész helyzetet, állapotot, és hogy hát például az, hogy meg kell osztani a szobát, ha megyünk valahova, vinnünk kell magunkkal, és
ilyen, hogy nem veszünk össze a játékon például, és ugyanúgy odaül az asztalhoz, egyenjogú feleknek kell őket tartani, nem tehetünk különbséget, és hát tulajdonképpen a szeretetben, ami talán a legnagyobb, osztozni kell. Mekkorák voltak ekkor a gyermekek? A mieink? Igen, hát a legnagyobb lányunk, ő volt 8. osztályos, 6. osztályos volt a középső fiunk, és 3. osztályos volt a legkisebb. Akkor azért már a két nagyobb, és még talán a pici is. Hát a 3. osztályos ővele voltak egy kicsit, tehát ő volt a legkisebb, ő volt a legsérülékenyebb, ugye olyan téren, hogy volt egy kis féltékenység, igen, ez az amaz, de hamar elmúlt, mert ahogy megismerte őket, akkor nagyon nagy szeretettel tudta mindegyik fogadni. És akkor ezután jött az, hogy megszületett a közös döntés, igen, jöhet a gyermek. Hogyan történik egy ilyen kiválasztás akár, hogy mi alapján hát választunk gyermeket, hogy a gyermek választ minket? Nem. Először is elmegyünk, elvégezzük a tanfolyamot, van tanfolyam, tehát nem csak úgy van, hogy megkapjuk, tehát egy komoly felkészítésen részt veszünk. Mert hogy 3 gyermek nem elég referencia, mert hogy teljesen másképpen működik a nevelőszülőség, mint a, lehet azt mondani, valós, mert hát az is valós szülőség onnantól kezdve. Mi is így gondoltuk, hogy 3 gyermek után már nekünk nem tudnak újat mondani, de ez teljesen megcáfolódott, mert elvégeztük a tanfolyamot, és nagyon-nagyon sok mindent tanultunk. Tehát megtanuljuk elfogadni a más, ami nem vérsz. Tehát nem, szerettük eddig, vagy velünk voltak a vérszerinti gyerekeink, de megtanuljuk elfogadni a más gyermeket, tehát ami nem a mi vérszerintünk. Nagyon sok olyan dolog is van, hogy ugye ilyen háttér dolog, hogy járni kell velük képzésekre, be kell őket illeszteni például az iskolába, akkor... De akár csak a család. Akár csak is, a család, tehát ugyanúgy, mint a család. De azért 3 gyermek egy érkező gyermeknek nagy kihívás, sokkal nagyobb, mint hogyha csak a szülők lennének, nem? Azért komolyan bekerült a gyermek is a mély vízbe ezzel. Igen, belekerült, igen, ő is. Hogyha bárki, bármilyen olyan dolog iránt érdeklődne, hogy hogyan zajlik ez, mi a menete, azzal megkereshetnek titeket, gondolom, ugye? Nyugodtan. Én nem is szeretném ezt a részét firtatni most a dolognak. Megkereshetnek, és tudunk segíteni. Igen. Csodálatos. Tudunk segíteni. Kedves nézők, hogyha valaki ehhez kedvet kapott volna, akkor meg lehet keresni a kedves vendégeket, és én már az adás előtt is beszélgettem velük erről, nagyon készségesen segítenek, és mint tudom, segítettetek is jó pár szülőnek, hogy nevelőszülőké váljanak. Igen. Hány szülő? 14 nevelőszülőnek segítettünk, hogy nevelőszülővé váljon. Külföldön is, Magyarországon is, és hát van, aki a mai napig is csinálja több gyermekkel is, és össze szoktunk jönni, és jókat beszélgetünk, és kicseréljük a tapasztalatainkat, és a gyerekek is sokszor ismerik egymást, összetartanak, és egy jó kis érzést ad ez, hogy... Említettél valamit odakint, hogy van, akiknek jobban megy, van, akiknek kevésbé szerencsésen jött ki ez a dolog. Mitől függ ez, hogy valaki jó nevelő szülővé válik, vagy nem? Kell egy kompatibilitás a gyermek és a szülő között, vagy sokkal inkább tolerancia, vagy nem jól végezték el a tanfolyamot, hogy mi lehet ennek a függvénye? Hát nem vagyunk egyformák, és ugye mindenki megmérettetik ezzel a, nagyon megmérettetünk ezzel a feladattal, és van, akinek jobban megy, van, akinek kevésbé megy. Tehát nehéz dolog. Tehát
más a vér szerint itt nevelni, és más a nevelt gyermeket nevelni. Tehát jó, tehát nagyon jó dolog, és igazából nevelőszülőnek lenni, ez azt is jelenti, hogy amikor megkapunk egy gyermeket, akkor egy családot kapunk vele együtt, a gyermeknek a családját, és mi mindig arra törekedtünk, hogy evel a családdal nagyon jó kapcsolatunk legyen, és ahol tudtuk, őket is segítettük. Soha-soha nem volt olyan, hogy... Én úgy értettem ezt, hogy családot kaptunk vele együtt, hogy mi lettünk egy család, ez egy új család, de nem, hanem akkor a valós családból is kaptatok. Igen, a valós családból is kaptunk. Mert a gyermeket, hogy megkapjuk, ugye, akkor ő neki van egy családja, honnan őt kiemelték. Ragaszkodnak a gyermekek az eredendő családjukhoz? Inkább így nevezném, mert tehát valósak lettetek, igen, ti is mára már. Igen, ragaszkodnak. Igen, ragaszkodnak, és azért is, tehát jó kapcsolatot kell kialakítani a vér szerinti családdal, hogy a gyermek érdekét is ez szolgálja. Tehát a gyermek ne lássa azt, hogy én rosszba vagyok a te édesanyáddal, édesapáddal. Mert nagyon sok esetben a gyermekek szülei sem tehetnek arról, hogy ilyen körülményben kerültek. Tehát arra kell törekednünk, mi nekünk nevelőszülőknek, hogy az a gyermek, ha helyre jön a vér szerinti családja, akkor vissza tudjon oda kerülni. Más az örökbefogadás, mert ha örökbefogadom, akkor az enyém. De ha nevelőszülő vagyok, és akkor mindig késznek kell arra állni, hogy eljöhet a búcsú. Mindig késznek kell arra állni, hogy eljöhet a búcsú, hogy az a gyermek haza tud kerülni a vér szerinti családjához. Szerintem azért ez még inkább megbonyolítja a dolgot, mert a befogadás mellett meg kell tanulni az elengedést is. Nagyon nehéz. És az sokszor még talán nehezebb, nem? Nagyon nehéz. Igen, ez pontosan így van, és egyébként tanították is ezt a felkészítő tanfolyamon, és ez az, amire mi se annyira gondoltunk, de már így, hogy elvégeztük, így azért rájöttünk arra, hogy igenis ez egy nagyon fontos dolog. Mert mégiscsak jó, ha az édesanyja vagy a szülőknek rendeződik a kapcsolatuk, és akkor a gyerek visszakerülhet, akkor mégiscsak jobb helye van a vér szerinti szülőnél. Ti esetetekben volt ilyen? Nem volt, mert a szülők nem tudták rendezni az ő kapcsolataikat, életüket, és így maradtak a gyermekek. De nehéz feladat lett volna. De nehéz, mert azt is tanítják egyébként nagyon, nagyon helyesen, hogy maga a kötődés az nem lehet szinte semmilyen, túl nagy, főleg nem, mert ha szükséges, el kell tudni engedni a gyermeket. Magyarán vállalj felelősséget valaki iránt, neveld őt akár mindvégig úgy, hogy ne legyen felé kötődésed? Igen. Legyen, de ne olyan erős legyen. Ne olyan erős. Tudd elengedni. És ez kivitelezhető? Vagy pedig az idő múlásával, hogy családtaggá válik, kialakul a kötődés is? Természetesen a kötődés azért az kialakul, csak a foka nem mindegy, hogy mekkora fokba alakul ki. Én nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy mi lenne, hogyha el kellene engedni. És úgy tudtam ezt önmagamba helyre rakni, hogyha én úgy érzem, hogy a gyerek érdekében megtettem tőlem telhetően mindent, amit tudtam, akkor nyugodt lelkismerettel el tudom engedni, vagy elengedhetem. Ettől függetlenül még hiányzik nagyon. Igen. Ettől függetlenül hiányzik, de egyébként én azt is megfogalmaztam, hogy ez az elengedés, ez mondom, nem volt ilyen nálunk, de lehetett volna. Ez olyan is, hogy azért a szálak azért megmaradnak. Tehát én merem remélni, hogy egy megbeszélés alapján bármikor visszajöhet hétvégére, meg szerintem igényük is lettek volna. Tehát nem azt jelenti, hogy elengedem, soha többet nem látom.
Szerencsések vagy nem szerencsés nevelőszülők vagytok, hogy nálatok maradtak mindvégig? Mert hát a gyermek számára nyilván, amikor hozzátok kerül, a legfontosabb a családja. És szeretne valamilyen úton, módon, ha csak nem ő maga menekült, vagy bántalmazás, vagy valami, de szerintem sokszor még ekkor is ragaszkodnak a gyermekek a szülőkhöz, Ilyenkor ti szerencsések vagy nem szerencsések vagytok, hogy maradtak ezek a gyermekek? Hát részben, szerencsések, mert nem kellett megélnünk az elengedés, az elengedésnek az érzését, tehát mi nagyon-nagyon szeretjük mindegyiket, de viszont, tehát ebben szerencsések vagyunk, de amikor kisebbek voltak, és ha kisebb korba visszatudtak volna kerülni, akkor ezt az akadályt ők is jobban vették volna, a gyerekek. Hogy minket elfelejteni esetleg, vagy úgymond, hogy elengedni minket, de nagyobb korba már nehezebb nekik ez, hogy amikor már megszokják, ott vannak, és mert hogy a kötődés kétoldalúvá válik, bennük is kialakul. Igen, persze, hogyne, persze. Tud a nevelt gyermek a nevelőszülőre sajátként tekinteni? Ki tud alakulni ez a kapcsolat? Ki? Erre hadd mondjak egy példát. Egy-két kérdést nagyon sokan megkérdeztek tőlünk egy-egy ilyen beszélgetés alkalmával. Ugye az elsőt azt hallottuk, hogy hogyan jött ez az ötlet nekünk, erről ugye feleségem beszélt. A második kérdés az volt, hogy hogyan szólítanak bennünket. És hogyan szólítanak? És mi ezt úgy beszéltük meg velük, hogy figyelj ide, úgy szólítasz, ahogy neked a legjobb. De mindig apa és anya volt. De soha nem mondták mindig azt, rájuk bíztuk. Imre vagy Olgi, hanem mindig anya és apa. Jó, ezt betudni annak is, hogy nekünk már voltak gyerekek, 3 vérszerinti, úgy ők kerültek ők be, és amikor a vérszerinti azt mondja, hogy anya meg apa, akkor nyilván, ha a családba kerül egy kisgyerek, akkor egy idő után hiába mondom azt neki, hogy most ne, hogy úgy mond, hogy Olgi vagy Imre, nem azt fogja mondani, amit a másik többi mond. Tehát anya meg apa. Na igen, de akkor itt kapcsolódik be az, a keresztény szemlélete a dolognak, hogy azért hiába van kijelentve felénk, hogy az Isten a mi atyánk, mi sokszor nem merünk hozzá úgy közeledni, mert hogy méltatlanok vagyunk erre. Megérkezik a gyermek, látja a 3 gyermeketeket, hogy apának és anyának szólít. Nem lehet az, van benne egy ösztönzés is, hogy előbb-utóbb ő is így hívjon, de nincsen benne egy olyan, hogy én nem vagyok jogosult erre, mert nem az én szüleim, és nem érzi úgy, mintha konkurencia lenne a másik 3 számára ő? Nincs. Tehát legalábbis mi nem tapasztaltuk meg. Nem, nem volt. Ennek az ellenszere nagyon egyszerű, a szeretet, és a szeretettel való bánás. Tehát amikor az elfogadásról beszélünk, akkor azért arra is gondolni kell, hogy a gyerek az nem mindig jó, és különös tekintettel a tinédzserkor, amikor már egy picit jobban kinyílik, meg mer mondani dolgokat, az egy nehezen kezelhető korszakuk. És ha az ember tud akkor is szépen, szeretettel, normálisan beszélgetni velük, tehát a megoldásra törekedni, nem az, hogy odavágom, hogy te ilyen, te olyan, vagy amolyan, akkor én úgy gondolom, hogy azért benne kialakul az. És nálunk sokat kellett velük beszélgetni, tehát én olyan szinten rengeteget, de rengeteget beszélgettem velük, hogy tehát a mi gyerekeinknek nem kellett. Ők belenőttek, nem volt rajtuk sérülés, és velük nem kellett, de velük nagyon sokat, rengeteget. De nem is csodálom, mert hát ugye nyilván a múltból kiindulva vannak sérelmeik, és ezeket mind-mind egyen-egyenként helyre kellett rakni. Ugye 4 gyermekről beszélünk, az egy 4 különböző karakter. Mindegyiknek más a tulajdonsága, másképp reagál dolgokra, és ez csak úgy lehetett helyre tenni, hogy
leültünk és beszélgettünk. Nem amikor vita volt, vagy feldult állapot, hanem amikor lenyugodott, és akkor na csücsüljünk le és beszéljük meg. Ha csak annyit tettem, hogy rákérdeztem, hogy esetleg sikerült magadba lerendezni, meg hogy hogyan, az már egy nagyon jó eredménynek számított, mert a gyerek látta azt, hogy ő nem egy kivetett, és fontos vagyok a nevelőszülőnek, törődik velem, fontos a lelki állapota, azt akarom, hogy lelkileg egészséges legyen, és nyilván ez mindig leültünk, megbeszéltük és segített. Ez nagyon érdekes, a beszélgetés megoldás lehet mindenre? Nagyon sok mindenre. Nagyon sok mindenre. Nálunk minden este, a mai napig, már nagyon régóta tudják és tudták, amikor sokan voltunk is, most már nem túl sokan maradtunk, hogy este 7 órakor a nappaliba körbeülünk az ülőn, és beszélgetünk, és megkérdezzük, hogy kivel mi történt a mai nap, miért kell imádkoznunk, hogy holnap kinek milyen feladata van, kinek milyen nehézsége, és nagyon jó, mert kinyíltak, és megnyíltak, és elmondták. És ezért közösen tudtunk imádkozni, és másnap, amikor újra összejöttünk, akkor maguktól számot adtak, hogy na anya, de jó, hogy, vagy apa, hogy ezért imádkoztunk, mert sikerült. Ha véletlenül nem sikerült, akkor azt átbeszéltük, teljesen nyitottak voltak. Ez egy nagyon csodálatos dolog volt, mert eleinte nem gyakoroltuk mi, mint szülők, valahogy nem alakult így ki, és egyik, még évekkel ezelőtt, amikor én imádkoztam így este, akkor a Jóisten megszólított, és a 4 gyerek közül 2-nek a nevét hallottam, és annyit hallottam, hogy ezekért imádkozzál. És én nem tudtam, hogy miért, nagyjából sejtettem, és nem mondom, hogy a problémák megszűntek, meg a nehézségek voltak azért, de azért úgy kezelhetővé vált. És eltelt megint jó pár év, és akkor megint úgy kezdtek jön, ugye nőttek a gyerekek, és hát a probléma is nőtt velük együtt, és akkor pedig úgy szólított meg a Jóisten, hogy hívjon maga köré a gyerekeket, mindenkit, és együtt imádkozzunk. És akkor leültem, elmondtam nekik, és azóta minden este. Na most mi volt ebből a tapasztalat, mert ugye ez a lényege, az, hogy hajszál pontosan le lehetett mérni az imából, hogy milyen lelki állapotban van. És ez annyira segített nekünk, hogy rá tudtunk figyelni, és hogyha úgy éreztük, hogy nincs meg az a lelki állapota, lehetett érezni. Ha túl rövid volt, akkor biztos volt valami probléma, például, csak egy példa. Ha nagyon nyugodtan, szépen, hosszan imádkozott, lelkesen, akkor helyén volt. És ez egy nagyon jó visszacsatolás, visszajelzés volt, és mai napig is így van, és nagyon hálásak vagyunk érte, hogy ez akkor így megtörtént. Csodálatos. Ugorjunk egy picit vissza oda, hogy megfogalmazódott, megvan a tanfolyam, minden megtörtént, hazaérkeztek először. És idilli a kép, mert hogy mindenki jól alkalmazkodott, hogyha jól vettem ki a szavaitokból. Igen. Rendben, elkezdtek zajlani az események. Hogyan fogalmazódott meg, hogy hát ezt meg kell csinálni még egyszer? Ez nem megfogalmazódott, hanem először ugye úgy volt, hogy na, akkor egyet, és utána hát megkerestek minket, látták, hogy rendben van, jól működik, megkerestek minket, hogy helyünk volt bőven, ugye, hogy nem-e hoznánk a kislány mellé még egyet, mert hogy legyen neki játszótársa. Uh-huh. Mert ugye a vér szerinti gyerekek már nagyobbak voltak, uh-huh. nagyobb korosztály. Mert tudjuk, hány évesen érkezett hozzátok? Ő 3,5. Hát akkor lényegesen. Lényegesen, igen. És akkor ugye elgondolkoztunk rajta apával, hogy meg hát ugye a gyerekeket is bevontuk, hogy hát jó, hát próbáljuk meg. Akkor azt mondta a vér szerinti legkisebbünk, hogy jaj, de jó, legalább azt mondja, ő más is tud vele játszani, nem csak én. és hát akkor, mikor jeleztük, hogy akkor jó, akkor jött a második.
Tehát őt is megkaptuk, elhoztuk. Akkor megint úgymond, hogy őt is be kellett illeszteni a családba, de olyan szépen ment különben, nem volt semmi gond. Utána megint eltelt egy kis idő, és akkor ismét szóltak, hogy hát, helyünk még mindig van, akkor nem-e vállalnánk még egy kislányt. Mindig kislányokat mondtak, tehát mi soha egyet sem utasítottunk vissza. Akit ajánltak, elfogadtuk. És na akkor mondták, hogy menjünk el, nézzük meg, mert megnéztük. Ja, apa azt mondta, hogy mondom, mit csináljunk, de ez már a harmadik lenne, és akkor azt mondta a férjem, hogy ha elmegyünk megnézni, akkor el is hozzuk. Ha nem, akkor el sem megyünk, mert akkor csak az embernek a lelke fáj. És persze elmentünk megnézni, és hozzánk is került. Ez csodálatos, azt mondjátok, hogy akit ajánlottak, hoztátok, és akiért elmentetek, elhoztátok. Igen. Hogy soha semmilyen elvárás nem volt bennetek? Nem. Tehát nem volt. Nem. Kezdetben ez az Istenért történt. Azt mondtad, hogy szeretnéd meghálálni. Igen. Mindig Isten felé történt ez, vagy átalakult valahol már a gyermekek felé? Átalakult a gyermekek felé, mert úgy mondom, hogy tehát maga cselekedet az Istennek felé volt. De amikor már így jöttek sorba-sorba, akkor valamilyen szinten átalakult a gyermekek felé is a segítség. Tehát vagy úgy mondanám, hogy talán mind a kettő felé. Tehát erre is és arra is. Tehát úgy hozta az egyik a másikat. Bíztunk benne, hogyha amit felajánlanak, azt a jó Isten rendelte nekünk. Rendelte, és én mondtam is egyébként a gyerekeknek, hogy mikor egy ilyen beszélgetés alkalmával, hogy én hiszek benne, hogy a Jóisten nem véletlen rendelt titeket ebbe a családba. És hogy nektek itt helyetek van, ugye, mert őket is próbáltuk a hitéletre nevelni, és reméljük, hogy sikerült is. És Istennek csodálatos munkája van ebben, mi azt látjuk. És még picit visszatérve az előző kérdésre, hogy az első gyermek, akit hoztunk, az egy nehéz ügy volt, és meg tudtunk vele nagyon jól birkózni. Tehát a képességeinkhez képest is jól, csodálkoztunk is rajta, és ez adott egy löketet, adott egy erőt, ami tulajdonképpen megbátorított bennünket arra, hogyha ezzel a úgymond nagy feladattal meg tudtunk érdemlegesen birkozni, akkor már a másik az már könnyebb lesz és jó lesz. Mi ez már nektek? Igen. Mi ez már? Hát igen, így is lehet fogalmazni. És így lettek négyen. És mit szóltak a gyermekeitek, amikor már látták, hogy most már kevesebben vannak ők, mint a nevelt gyermekek? Semmi ellenvetésük nem volt. Egyetlen annyi volt, hogy csak tönkre ne menjetek bele. De kicsit féltettek bennünket, hogy vigyázzunk azért. A gyerekek mindvégig veletek maradtak. Tehát ez tulajdonképpen örökbefogadásnak is minősülhetne. Mi alapján dönt valaki úgy, hogy ő most örökbefogadó szülő, vagy nevelő szülő lesz? Hogy dönti ezt az ember a kezdetek kezdetén, amikor jön a sugallat, hogy ezt kell csinálnom? Hát ugye a különbség nagyon nagy. Tehát az örökbefogadásnál nincsenek képben vérszerinti szülők. Tehát ott nincs. Tehát a nevelőszülő pedig, amint már mondtam is, hogy idéglenesen próbálja nevelni a gyerekeket addig, amíg vissza nem kerülhet a családjába, a vérszerinti családjába, vagy pedig, ha nem, akkor vissza, akkor örökbe. Tehát úgy van ez, hogyha a kapcsolattartásra hosszabb ideig nem jelentkeznek a vérszerinti szülők, akkor örökbefogadhatóvá válik a gyermek.
És hát ez a kettő a különbség. Tehát, de akkor itt a motiváció az egy nevelőszülőnél, hogy meg tudjon maradni az eredeti kapcsolat a szülőkkel, és hogy legyen esetleg visszaút a gyermek részéről a szülőkhöz? Igen. Ez motivál egy nevelőszülőt? Igen. Ez motivál, igen. Tehát a nevelőszülő az egy, úgy mondom, egy ugródeszka. Ha addig van csak nála, addig lehet nála, ameddig a vér szerinti szülő nem rendezi az életét, tehát helyre nem jön, hogy a gyermeket továbbra is tudja nevelni. De ha ez nem jön létre, akkor továbbra is marad a nevelőszülőnél, vagy pedig örökbefogadhatóvá válik. Azt mondod, hogy nektek készen kell állnatok mindig arra, hogy elengedjétek ezeket a gyermekeket. Nagyon sok idő eltelt, és kialakult a szülő-gyermek kapcsolat. Ha megjelennének az igazi szülők, nektek kötelességetek lenne, gondolom, elengedni akkor már. De vajon mit akarnának a gyermekek? Hogy ott tudnak, meg tud változni a fontossági sorrend, vagy mindig az marad az ő pici szívükben, elméjükben, hogy a szülő is. Arra törekszem, hogy minél hamarabb ott lehessek. Ez nagyon nehéz kérdés, mert azért is mondtam az előbb, hogy ha ez megtörténik, még pici a gyermek, és nem annyira erős a kötődés a nevelőszülőhöz, akkor az a jobb eset, ha kicsi még, és úgy kerül vissza a nevelő, vagy a vérszerinti szüleihez. De amikor már nálunk is például 10 éve vannak a gyerekek, az már nehezebb. Hát nyilván, ezért is kérdem. Mert beépültek a családba, megszokták a mi rendszerünket, rengeteg barát van a kis életükbe, iskolatársak, egyebek, tehát itt már a gyerek nagyon megsínlené. De a gyereknek is kötelessége lenne menni, vagy ő mondhatná azt, hogy nem, én itt akarok 12 éves kora után szabad neki dönteni, úgy tudom. Érdekes, mert akkor elhoztok egy gyermeket 3 éves korában, tegyük fel, és akár 8,5 évig veletek van, és utána jelentkezik a szület, 8,5 év az majdnem 3-szor annyi, mint amennyit élt nélkületek, és mégis kötelessége visszamenni. Igen, visszagondozható, vissza, igen. Ez nagyon érdekes. Szóba jött itt az elején az, hogy van, akinek bejött, van, akinek kevésbé jött be ez a dolog. Hogy azért nem szabad ebbe csak úgy fejest ugrani. Nem. Nem. Bocsánat, erre tudok mondani egy nagyon jó példát, hogy amikor mi elkezdtük a tanfolyamot végezni, ugye először is annyit el szeretnék erről mondani, hogy nagyon jó, ha mind a két szülő elvégzi. Mert ugye erre kapunk egy működési engedőt, ha sikeresen elvégezzük a tanfolyamot. És most csak mondok egy számot, pontosan nem emlékszem rá, nagyjából indultunk 25-en. És ugye a óráról tanultunk dolgokat, egyébként le a kalappal, mert nagyon sok mindenre rávilágítottak, megtanítottak bennünket, amire egyébként nem is gondoltunk, hogy ez közbe jöhet, erre oda kell figyelni, stb. És legalább a társaságnak vagy a csoportunknak a fele ott jött rá, hogy ez neki mégsem való. Nem menne neki. Az ember megismeri saját magát a tanfolyam közben, de leginkább éles Igen. terepen gyermekkel, ugye? Igen. Voltak, Igen. akik ott döbbentek rá, hogy ők alkalmatlanok Igen. erre? Igen. Rengetegen. Igen. Na, mondom, a társaságnak a fele. Igen. De mármint nem a tanfolyamon, hanem utána, amikor már megtörtént az, hogy a gyermek hozzájuk került, és azt mondták, hogy hát én úgy látszik, hogy... Olyan is biztos, van. Hogy van. De az nagyon rossz dolog. Amikor ott van már egy gyermek, akkor úgymond a gyermeknek az borzasztó törés, hogy a sok minden után még az is, hogy még itt sem kellek. Lassan el kell búcsúznunk, és még valamit mindenképpen szeretnék megkérdezni tőletek, mert annyi az impulzus ezzel kapcsolatban. Csodálatos dolog kiemelni egy gyermeket a szülőtlenségből, és biztos hátteret adni, nyújtani számára. Na de hát alkalmazkodnom kell hozzá. Ahhoz is alkalmazkodnom kell, hogy bármikor elvehetik tőlem úgy, hogy a szívemhez nyújt. Tehát annyi
annyi veszélye van ennek a dolognak, miért csinálja mégis ezt az ember? Mivel ajánlanátok akárkinek, hogyha tényleg érzelmi elszakadással járhat, és nyilván nagyon sok mindennel járhat. Mi az a szépség benne, amiért mégis érdemes ezt az egészet csinálni? Maga az egész nagyon szép. Tehát, hogyha én úgy gondolom, hogy Magyarországon nagyon sok nevelőszülő lehetne, de valamiért mégsem vállalják, és ha az ember meg tudja tenni, az önmagában is már egy nagyon szép dolog, ha jól csinálja, tehát egy jó nevelőszülő. Ez alatt azt értem, hogy amikor, tehát van benne egy szívesség, és egy óriási lendület, indulat, jókedvvel csinálja, látja az eredményt, eredményességet. Ez mind nagyon motiváló és nagyon fontos, de amit én nagyon szeretnék kiemelni, ugye említettük, hogy mi keresztények vagyunk, és hát ahogy én ezt el tudom mondani, hogy olyan fantasztikus áldást éreztünk az első pillanattól kezdve, a mai napig is, hogy én már volt, hogy elcsodálkoztam rajta, és szinte csak néztem, hogy egyáltalán hogyan lehetséges ez. És Isten egyszerűen megcsinálta. Adott lehetőséget rá, adott talentumokat, olyan dolgokat kihozott belőlünk, ez az egész nevelőszülőség, amit nem is tudtuk, hogy bennünk van. Mert a helyzet, az állapot kihozta. És szerintem én úgy érzem, hogy ha nincs ez, akkor hát bennünk maradt volna. És ez, amikor az ember érzi, hogy ezt is megtudom, azt is megtudom, ezt így kell, ezt úgy kell, ez egy csodálatos dolog. És meg az, hogy minden nap úgy felébredni, úgy felkelni, hogy nem azt, hogy jaj, már megint, most már megint, és kezdjük, és jaj, de nehéz ez, és nyögve nyelve, hanem az, hogy tele vagy energiával, ambícióval, és szinte várod azt, hogy mit hoz a mai nap. És ez egy nagyon csodálatos dolog. És tényleg Isten áldása annyira elkísért ezt az egészet, hogy egyszerűen csak ámultunk és bámultunk. Csodálatos. És csodálatos, amit véghez vittetek. Én nagyon köszönöm, hogy eljöttetek. És hát nagy ölelés a gyermekeknek, mind a hétnek. Köszönjük szépen. Köszönjük, hogy itt lehettünk. Köszönjük szépen. És nagy ölelés azoknak is, akik ezt már végzik az életükben, azoknak is, akik esetleg kedvet kaptak hozzá, és azoknak is, akik még nem tudják, hogy ez vár rájuk. Minden gyermeknek óriási ölelés tőlünk, és legfőképpen az atyától, akitől a szeretet, az ölelés származik, és akitől mi magunk is megtanultunk szeretni, ölelni. Kívánom, hogy találja meg mindenki az életében Istent, és találja meg az életében a családot. Kellemes hetet kívánok!